Komárom. Egy város Dél-Szlovákiában. Egy város tele meglepetésekkel. Egy város tele színekkel. Sosem tudni, merre tartunk. De egy biztos. Minden egyes lépésünk okkal történik. A színház nem földi szintér. A színház csodák világa. Veled ott minden megtörténhet. A 2015-ös 16-os évadban a Komáromi Jókai Színház bemutatja Márai Sándor, a Kassai polgárok, Tauno Illirúzi, börtönkarrier, Nagy Ignác, Parti Nagy Lajos, tisztújítás, Arthur Miller, az ügynök halála, Frén, Mohácsi testvérek, veszett fejsze. Váltsa ki újra bérletét a Komáromi Jókai Színház 2015-ös 16-os évadjára augusztus 10-től a színház jegypénztárában. Bővebb információkért látogasson el a www.jókai.sk weboldalra. Komáromi Jókai Színház.